kedves vendégeink, megköszönjük Kiba Zsolt nagytiszteletű úrnak, Szatmárcsekei lelkipásztornak az orgonajátékát, aki meditáció, Krisztus szenvedés történetéhez improvizációt mutatott be nekünk. Hölgyeim és uraim, polgármester úr, engedjék meg, hogy tisztelettel köszöntsem minden vendégünket, aki megjelent ezen a kiállításon. Külön köszöntöm a presbitérium tagjait, és nagy-nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm dr. Bölcskei Gusztáv főtiszteletű püspök urat, a Magyarországi Református Egyház zsinatának lelkészjelnökét, a Tiszántúli Református Egyházkerület püspökét, és nem utolsó sorban a híres nevezetes kollégium professzorát, aki volt szíves és számos elfoglaltsága, hazai és külföldi elfoglaltsága közepette elvállalta, hogy jelenlétével megtiszteli a mai kiállításunkat. Úgy gondolom, hogy bővebben nem kell bemutatni a püspök urat, hiszen az ő egyházszervezői, egyház megtartó munkásságát nagyra becsüléssel nézzük, és nagyra becsüléssel, tisztelettel számon tartjuk, hiszen szűke pátriánk szülötte, akire nagyon büszkék vagyunk, hogy ezen a gyönyörű pályán ilyen pályaívet futott be a karrierje. Engedjék meg, hogy továbbiakban tisztelettel köszöntsem Bartók Gyula esperes urat és Tóth Zoltán egyházmegyei főgondnok urat, és mindazokat, akik ma itt megjelentek ezen a kiállításon. Úgy gondolom, hogy a továbbiakban Keresztúri Sándor festőművész urat kell nagy szeretettel és tisztelettel köszöntenem, aki gondolom, hogy nem ismeretlen már a szamoszegiek számára, hiszen ez a második kiállítása itt. Ezt a kollekciót, amit a ünnep tiszteletére itt bemutat nekünk, fő művének tartja. Úgy gondolom, hogy ezzel a gondolatával nyugodtan egyetérthetünk, mert a képek láttán magunkba szállhatunk és meditálhatunk, elgondolkodhatunk Jézus Krisztus misztériumán. Mielőtt a püspök úr megnyitná ezt a kiállítást, néhány gondolatot hadd említsek a festőművész eddigi életútjáról. Azt írja magáról, hogy Budapesten született és jelenleg Nagykállóban él és ott alkot. Egészen kamasz korától kezdve elkötelezte magát a festészettel, és Vrábel Sándor festőművész irányításával nagyon sok közös kiállításon vett részt. Nagyon hosszú szünet után, majd 82-ben Kárpátalján kezdett újból festeni, és innentől kezdve képzi magát folyamatosan, és több budapesti képzőművészeti kör, majd a Nyíregyházi Benszky Gyula képzőművészeti kör után a rajztudását egyre igyekszik továbbfejleszteni és karbantartani. Azt írja ebben a kis emlékeztetőben, amit itt kénytelen vagyok a papírról elmondani, hogy több mint 30 önálló és számtalan közös kiállításon vett már részt, több külföldi kiállítás után Izraelben is tölthetett 19 napot, képei az USA-ban, Németországban, Angliában, Izraelben, Ausztriában és Ukrajnában is megtalálható. Utoljára még hozzáteszem, és Szamoszegen is. Ezek után tisztelettel fölkérem a főtiszteletű püspök urat, hogy méltassa a kiállítást.